Nem olvasok, miniszter úr, amikor próbálok a szemébe nézni, elég nehéz. Miniszterelnök úr, az, hogy az ön arroganciája, a betegsége, vagy nem tudom milyen problémája miatt egy ártatlan telefontokot és videónak néz, azért bátorkodtam oda menni Kapitány István miniszter úrhoz, hogy hát ha ő hitelesebb, mint én, és tudja igazolni, hogy én a telefontokomat nézegettem. Ez az oka annak, hogy akkoriban ön is úgy gondolta, hogy az országnak az a jó, hogyha jobboldali polgári kormánya van. De természetesen egy más párt más irányba is vezetheti az országot. Miniszterelnök úr, az, hogy az ön arroganciája, a betegsége, vagy nem tudom milyen problémája miatt egy ártatlan telefontokot és videónak néz, azért bátorkodtam oda menni Kapitány István miniszter úrhoz, hogy hát ha ő hitelesebb, mint én, és tudja igazolni, hogy én a telefontokomat nézegettem. És nem én vagyok benne a lényeg.